A nyári hónapok zsúfoltsága rá tudja nyomni a bélyegét az otthonunkra, arra, hogy néz ki, hogy mikor szedünk össze. Hogyha egy átlagos nyári nap betoppantok, akkor lehet sokkal több összevisszaságot láttok, mert nagyon sokfele futunk ilyenkor a gyerekekkel, a sok program, és hanyagoljuk a benti munkákat. Hogyha vannak köztünk gyerekesek is, feltételezem, hogy vannak, akkor ismerős nektek is ez az évvégi rohangálás, szaladgálás, de ha mondjuk valakinek már nincsenek is gyerekei az otthonában, és mondjuk kertészkedik, tudja, hogy ez az időszak, a kemény munka, a kertészkedés, a berakás, befőzés, tartósítás ideje. Gyakran visszatérő komment szokott lenni az, hogy honnan van ennyi energiám, hogy bírok ennyit szaladni és dolgozni, és azt gondoltam, hogy beszélgessünk erről egy kicsit, a lendületről, a mozgásról, a házi munkáról. Tudjátok, hogy egyik kedvenc témám a háztartás vezetés, és arra gondoltam, hogy érintem egy kicsit ezt a témát. Nekem nagyon nagy példák a nagyszüleim, ha az ő életükre gondolok, akkor megállapíthatom újra és újra, hogy nekem sokkal kényelmesebb, sokkal szerencsésebb életem van, mondjuk így, ha bár nem hiszek a vak szerencsékben, én az isteni gondviselésben hiszek, és abban, hogy ő adja az erőt a két kezünkbe, de ha az ő életükre gondolok, akkor mindig motivált leszek, mert tudom, hogy sokkal, de sokkal kényelmesebb életünk van. Nagyon sok minden, amiről álmodtak volna, megvan nekünk, sőt, hogyha látnának bizonyos dolgokat, azt mondanánk, hogy ez már ördöngőség az AI világában, de ez nem azt jelenti, hogy nekem is van mindig lendületem, és nem azt jelenti, hogy ez engem is mindig motivál, de gyakran gondolok rájuk, és arra, hogy mennyire keményen dolgoztak, mennyire kemény fizikai munkán voltak, és szép életet éltek, és egészségesek voltak. Az egyik nagymamám 12 évesen teljesen önálló lett, és úgy lett önálló, hogy gondot kellett viselnie a húgára és az ágyban fekvő haldokló nagymamájára. Úgyhogy mindig elfog a hála, és tényleg motivált leszek arra, hogy az én kis modern világomban csak haladjak azzal, amivel nekem kell haladni, és tényleg nem egyszerű néha 5 gyerek után háztartást vezetni, és itthonról dolgozni. Nem tudnám egyedül vinni, a férjem ebben óriási segítség. A csatorna sem működne, hogyha ő nem segítene. Zárójelben megjegyzem, hogy a gyerekektől elvárom, hogy megvessék az ágyukat, de nem mindig történik meg, ezért most én csináltam meg. Van néhány dolog, amivel motiválom magam arra, vagyis mondjam úgy, hogy lendületbe hozom magam ahhoz, hogy valamit is csináljak a házunkban, mert vannak bőven olyan napok, amikor úgy érzem, hogy na, ehhez most abszolút nincs kedvem, ezt inkább hanyagoljuk, és üljek le a fotelre, és csak üljek. Megvan ennek is a helye, az ideje, és kell az embernek a pihenés is. Nálam ez a vasárnap, és olyankor tényleg igyekszek átlátni a házi munkán, teljesen semmibe venni, mert tudom, hogy szükségem van nekem is a pihenésre, és ezt arra szeretném szánni, aztán majd a hét folyamán sorra kerítem a többit is. Nagyon szeretem a rendet, úgy nőttem fel, hogy rendre tanítottak otthon, és otthon is, a családban is a rendet szerették, és azt díjazták, úgyhogy én is ezzel nőttem fel, hogy szeretem, ha a dolgok rendezettek, sőt, szerintem még a mai világban a Pinterest és a mindenféle szociális média, a gyönyörű házak ideájával együtt még inkább arra ösztönöz minket, hogy olyan legyen a házunk, de
nehéz megtalálni a motivációt, hogy hogyan is legyen rendezett és összeszedett a házam, annak ellenére, hogy szeretem. Hogyha csak a motivációra várnék arra, hogy szeretem a rendet, akkor lehet, hogy még így is csak havonta 3-szor szednék össze, de tudom, hogy csak el kell kezdenem, mert ha egyszer lendületbe jöttem, akkor hogy sokkal könnyebben tudom majd folytatni a megadott munkát, és ha elkezdem elmosni az edényeket, akkor tudom, hogy már a pultot is le fogom törölni, össze fogom seperni, és a konyhát, ha van rá időm, és a fizika törvénye is ezt mondja, hogyha az a tárgy, ami mozgásban van, az marad mozgásban. És gyakran szoktam erre gondolni a házi munkában is, hogy csak álljak fel, kezdjek neki, lássak neki, és tudom, hogy így nagyobb esély van arra, hogy összeszedek, hogy folytatom az összeszedést, mint hogyha el se kezdtem volna. Amit nem kezdünk el, azt nem is lehet folytatni, ugye? Úgyhogy gyakran motiválom magam ezzel, hogy csak 1-2 dolgot, csak egy falatot egyszerre, és visszanézek majd, és lehet megcsináltam 10 dolgot. Így visszanézve a videó szerkesztésekor szoktam megállapítani, hogy tényleg sok minden belefért a napba, úgyhogy ez egyfajta ilyen feljegyzés is nekem, egy ilyen videó napló arról, hogy mit is dolgoztam egy nap folyamán. Azért azt is hozzátenném, hogy nem minden nap egyformán sűrű, nekem a hét eleje inkább a házra való fókuszálás, főleg a hétfő és a kedd, olyasmit mosok, ami mondjuk nagyobb dolog, és nem kell vadászni hozzá a ruhákat, ágyneműk, konyharuhák, vagy valakinek a mosható paplana, aztán a hét másik felében egyébre fókuszálunk, és nagyon sokat segít nekem ez a rutin, hogy tudom, hogy hétfőn vagy kedden sorra veszem majd a porszívózást is, fent az emeletet végig porszívózom, és nem kell azon aggódjak csütörtökön, hogy már megint hogy néz ki a ház, mert majd meg lesz annak is az ideje. Azt mondják, a gyerekeknek is biztonságot ad a ritmus, az ismétlődő rutinok, de ugyanúgy nekem is, nem csak a gyerekeknek, nekem is nagyon nagy biztonságot ad, hogy azt tudom, hogy majd erre is sort fogok tudni keríteni. A gyerekek nagyon lelkesen szedtek nekem bodzavirágot, hogy készítsek belőle szörpöt, és szinte már elvirágzott az összes, amikorra feleszméltem, hogy nem csináltam egy nagyobb adagot, szívesen teszem el a fagyasztóba. Őszintén tudom, hogy van egyéb módja is annak, hogy hogyan lehet tartósítani, de szeretem a fagyasztóban tartani, mert így nem mindig elérhető a gyerekeknek, csak amikor kiveszünk egy kisebb adagot, mert annyira szeretik, hogy minden nap ezt innák, és azt meg én nem szeretném. Így kicsi adagokban kiveszünk annyit, amennyit megiszunk. Ezúttal ez az adag szárított bodzából készült, és még így is finom lett, nem kell feltétlen friss bodzából készíteni, és a férjem nem megy el velük bodzát szedni, akkor valószínű, hogy ez nem is történt volna meg. Úgyhogy
nagy öröm van, hogy van bocaszörp. Aznap még kovászos kenyeret is kellett készítenem, és most a szokástól eltérően hideg kovásszal készítettem, mert nem voltam elég ügyes előző este, nem gondoltam rá, és nem vettem ki, nem etettem meg, de az a kovászom, ami a hűtőben volt, az eléggé aktív volt még, mert azon a ponton került be hűtőbe, amikor még nem ért el teljesen a csúcsát, vagy nem laposodott el, így még mertem vele dolgozni, a hőmérséklet is 25 fok körül volt aznap, úgyhogy tudtam, hogy most ebben az esetben hideg kovásszal is tudok dolgozni majd. Szerettem volna kenyeret még aznap, és ez ilyen 11 óra körül volt, ezért sem tudtam várni az újabb kovász beérésével, felhasználtam a hideg kovászt, és azt kell mondanom, hogy egészen jó lett a kenyér, kicsit nehezebben indult be a kenyér, mint hogyha friss kovásszal dolgoztam volna, de a nap végére ugyanúgy megkelesztette a kenyeret, mint máskor. Talán nem volt olyan nagy buborékos, de szépen felnőtt, és így is lehet vele dolgozni. Újra töltöttem az üvegeimet búzával, gabonával, mert nagyon bevált nekem ez a friss gabona őrlése, azóta minden kenyeremhez adok olyan 400 g, 300-400 g teljes kiőrlésű lisztet 1 kilóhoz, ebből 2 kenyeret szoktam, és nagyon finom. Ha valaki gondolkozik házi malom vásárlásán, van hozzájuk egy 5000 forintos kedvezményem, ha rám írtok, akkor tudom továbbítani nekik a rendelést. Közben kitöröltem a vas serpenyőmet is, ki kellett mosnom aznap reggel, ezért mosás után felhevítettem és újra bekentem vékonyan olajjal, és mehetett tovább a kenyérdagasztás is. A lendület nem csak fizikai lendület lehet, biztosan ismerős nektek is, hogy vannak terveink, amiket nagyon nehéznek tűnik elérni, és nehéz megtalálni azt, hogy hogyan kezdjük el egy szokást például, vagy egy új projekten dolgozni. Szerintem itt is, mint a házi munkánál, néha az a legelső lépés a legnehezebb, hogy elkezdjük. Lehet, hogy nagyon-nagyon kicsinek tűnik ez az első lépés, de sokkal könnyebb az első lépés után a másodikat megtenni, mint egyszerre kettőt. Én így vagyok most a varrási projektemmel, tudom, hogy csak el kell kezdjem, elő kell vennem a varrógépet, az én fejemben olyan nagy munkának van elképzelve, de hogyha egyszer nekiláttam, akkor valószínű, hogy nem is lesz olyan nehéz, és tudom, vagytok így sokan, például a kovászolással, hogy nehéznek gondoljátok, de az ember akkor tapasztalja meg, akkor tudja folytatni, ha elkezdte, ha egyszer csinálta. Én erre szoktam bátorítani az ismerőseimet is, akik azt mondják, hogy arra nincs idő, vagy ez nem fér bele az életembe, hogy el kell kezdeni, és onnan már sokkal könnyebb folytatni. Szülinapozás után voltunk, és szerettem volna mindenképp eltenni a szülinapi dekort, hajlamos vagyok halogatni. Habár 2 hét múlva vehetjük újra elő az egészet, de ettől különleges, hogy csak azokon a napokon van elővéve, amikor azt az embert ünnepeljük, úgyhogy felkerül és lekerül, és nem sokára újra felkerül.
rózsák az idén nagyon sokat nyíltak, igazad tavaly is, de most talán még többet nőttek, magasabbra nyúltak, és fel is kellett volna kötnöm őket, de nem érkeztem, és most már lassan elnyílóban vannak, úgyhogy le kellett vágnom az elhalt bimbókat. És persze került egy kis segítségem is. Amit anya csinál, az mindig érdekes, és szívesen jön és segít. Épp volt 2 metszőollónk, úgyhogy ő is kért egyet, és ahol érte és tudta, ott metszette velem a rózsákat. Úgy gondolom, hogy a rózsák meghálálták a tavaszi metszést, még annak ellenére is, hogy nem szakértő kezzel metszette meg, és biztosan, hogy nem a leghozzáértőbb módon, de jobb volt, mint a semmi, és látszott a rózsákon is, hogy nagyon sokat nyíltak az idén. Amikor végeztünk a rózsákkal, Sámuellel bejöttünk és megkóstoltuk a bodzánkat, bodzaszörpünket. Nekem legjobban ásványvízzel és jéggel ízlik, szerintem nagyon üdítő tud lenni. Ez a nyár eleje, ez nekem mindig a bodza szezont jelenti, és szerintem nincs az a bolti üdítő, ami ízben felér a bodzaszörppel. Aztán születésnapra is hivatalosak voltunk, vagyis csak én másik reggel, és szeretek ajándékba vinni ilyenkor a barátnőimnek valamilyen házilag készült kencét. Most arckrémet, vagyis minden egyben ilyen testápoló krémet készítettem. A legelsők között van erről egy videóm, ugyanazt az adagot, mennyiséget használtam, talán egy kicsivel több olajat tettem bele. Volt, aki jelezte, hogy neki ez túl sűrű lett, megkeményedett, nem verődött jól fel. Hogyha valaki így járna az ilyen házi kencékkel, akkor esetleg én azt ajánlom, érdemes több olajat tenni a keverékbe. Ilyenkor nyáron a sűrű állag nem feltétlen zavaró, de télen, amikor hidegebb van, akkor lehet, hogy nagyon dermedt az egész. Még olyat is szoktam, hogy néha teszek bele 1-2 evőkanál rózsavizet, de ha nincs nektek, akkor esetleg arra lehet fókuszálni, hogy nagyobb mennyiségben legyen az olaj, mint a szolid zsírok aránya. Vacsira egy gyors csirkepaprikást készítettem tésztával, a szombatról, vagyis hétvégéről megmaradt egész csirkének a melehúsát nem szoktam belefőzni a húslevesbe, hanem mindig valami más recepthez használom fel. Most ezúttal csirkepaprikás tészta lett.
Aztán befejeztem utána az ajándékot is, igyekeztem becsomagolni szépen. Másik nap indulás előtt adtam hozzá még egy Ferrero Rocher csokit, és ezt vittem a barátnőmnek. Kíváncsi vagyok majd neki, hogy válik be, és még mielőtt felvittem volna a kisebbeket fürdeni, a kenyeret is oda tettem egy utolsó kelesztésre. Ez a hosszú kelesztés, ezúttal ez ilyen 2-3 óra volt, talán még 9, fél 10-ig kelt a tepsiben is. Nagyon szépen megkelt, így hideg kovásszal is, azért, mert nagyon meleg volt aznap, és a kovász is, amikor kivettem, elég érett volt. Ilyenkor, amikor beáll a meleg, különösebben még inkább szeretem ezt a receptet, mert 2 kenyeret tudok sütni egyszerre, és nem kell bemelegítenem az egész házat forró vasedénnyel, és még külön sütni őket, így kevesebbet megy a sütő, úgyhogy nekem ez nagyon bevált. Erről is készült egy videó, belinkelem nektek. És megkóstoltam még a fagyit is, amit készítettünk, a gyümölcsfagyit, és oda tettem a kenyeret, és később megsütöttem. Köszönöm, hogy velem voltatok, remélem tetszett nektek ez a videó, legyen szép napotok. Sziasztok!